Úgy gondolja, ahhoz, hogy ilyen teste legyen, állandó kardioedzésre, súlyemelésre és több száz hasprésre van szüksége? Igen, jól gondolja. A baj csak az, hogy az ehhez szükséges gépek hiányoznak otthonából. Arról nem is beszélve, hogy egy vagyonba kerülnek, ráadásul rengeteg helyet elfoglalnak. Edzőteremben nincs ideje elmenni. Nos, van egy jó hírünk! Mi segítünk, hogy gyorsan és hatékonyan megvalósíthassa álmát, hogy pont olyan alakja legyen, amilyenre vágyik. És mindezt egyszerűen és gyorsan. Felejtse el tehát a nehéz súlyzókat, a futópadot, szobabiciklit és még sorolhatnánk. Önnek csak egyetlen gépre van szüksége. Mutatjuk! Figyeljen! Vertical Gym az ön otthoni fitness stúdiója. Egy forradalmian új fitnessgép, amely számos edzőgépet egyesít egymagában. Vertical Gym a gép, amely segíthet, hogy olyan teste legyen, amilyenről mindig is álmodott, csupán napi 10 perc edzéssel. Igen, jól hallotta! A Vertical Gymmel zsírégető kardió és izomerősítő gyakorlatok is végezhetők, hogy átfogó edzésben legyen része. Feszesítse combját, formálja lábát és fenekét. Legyen lenyűgöző válla, mellkasa, izmos tricepsze, bicepsze és lapos vagy akár kockahasa méghozzá otthoni edzéssel. Ezzel a módszerrel mindössze 10 nap alatt akár 5 kg-ot is fogyhat. A titok a Vertical Gym úgynevezett gyorsított technológiájában rejlik, amely a mászó mozdulatok közben lézerpontosságú ellenállást kifejtve veszi célba az izmokat. Így az edzés fele annyi idő alatt kétszeresen hatékony lehet. Minden mozdulat hatással van a hasizmokra, így könnyebb elérni, hogy lapos hasa vagy karcsú alakja legyen. Az izomépítésért válassza a hosszabb lépéseket, míg gyors, rövid lépésekkel zsírégető kardió végezhető. Sőt, így több kalóriát égethet, mint bicikli vagy futópadon. Hatásosabb, mint a guggolás, a kitörések és a hasprés. Ez a zsírtömeget mérő testszkenner minden kétséget kizáróan igazolja, hogy a Vertical Gymmel testünk minden pontján lehetséges a zsírégetés. A Vertical Gymmel az első hetekben mondhatni csak úgy olvadtak rólam a kilók. Eddig 17 kg-ot fogytam, és a méreteim látványosan centiméterekkel csökkentek, ami csodás. Mielőtt használni kezdtem a Vertical Gymet, nem tudtam felvenni ezt a farmert, de most már tökéletes! A folytatásban megismerhetik Evan Betts profi sziklamászót, és megtudhatják, hogy miért lehet a függőleges testtartásban végzett edzés a lapos has és a formás alak titka. Ha szeretné, hogy olyan alakja legyen, amilyenről mindig is álmodott, készüljön fel, hogy a csúcsot is megmássza. Ebben a fitness szupersztár és gyakorló édesanyja Jennifer Nicole Lee lesz segítségére, aki felfedi ezt a fitness csodát, amire mindannyian vártunk, a Vertical Gymet. Jó napot, üdvözlöm Önöket! Fitness edzőként azt tapasztaltam, hogy az emberek többségének az a legnagyobb gondja, hogy nincs elég idejük az edzésre. Egy átfogó edzéshez szükség van kardióra, súlyzózásra és az összes izomcsoport beleértve a hasizmok megdolgozására. Ez rengeteg idő és természetesen rengeteg munka. Ám van egy mozgásforma, amely mindezeket magában foglalja. Ez a sziklamászás. Megfigyelték már valaha is egy sziklamászó testét? Akár egy műalkotás. Kidolgozott szálkás fizikum, amin a zsírnak nyoma sincs, ugyanis a sziklamászás minden nagyobb izomcsoportot megmozgat. Ezért is örülök annyira, hogy ma itt lehetek, hiszen elhozzuk Önöknek a hegyet, méghozzá a Vertical Gymmel. Még sosem láttam hasonló eszközt, amellyel ilyen gyorsan lehet eredményt elérni. A Vertical Gymmel a sziklamászáshoz szükséges mozdulatokat szimuláljuk, ezért lehet ez az edzés olyan gyors és hatékony. Nézzék meg a vádliát, a combját és a fenekét. Milyen keményen dolgoznak az izmok. Így lehet eltüntetni a ronda narancsbőrt, hogy formás, szexi lábunk legyen, pofon egyszerűen. Figyeljék meg, hogyan mozgatja át a Vertical Gym a teljes felsőtestet. Nézzék meg a bicepszét, a vállát, a mellkasát, a mellizmot és persze a hasizmát. Ez a lenyűgöző alak titka. Így érhetnek el Önök is bámulatos eredményeket, csupán napi 10 percnyi edzéssel. Ha elég kitartóak, akár 5 kg-ot is leadhatnak mindössze 10 nap alatt. A Vertical Gymmel meglepően hamar észrevettem a változást, nagyjából már 10 nap után. A testem kezdett átalakulni, a hasam sokkal laposabb lett, a combom pedig feszesebb, akár a fenekem. Nagyon tetszett az, amit a tükörben láttam, és amit éreztem, ezért könnyű volt folytatni. Feltűnt, hogy a Vertical Gym az egész testemet megdolgoztatta. Nem csupán a lábamat, hanem a hasizmot, a hátizmot és a karomat is, így az edzés minden egyes porcikámra kihat. A Vertical Gymnek köszönhetően most már kockahasam van. 3 gyerekes anya vagyok, és még sohasem volt kockahasam. Napi 10 perc elég egy teljesen átfogó edzéshez, amitől csodálatosan érzem magam. Minden egyes nap 10 percen át dolgoztatom a karomat, a hasamat és a lábamat.
A Vertical Gym számos fitnessgépet helyettesíthet. Az elliptikus gépet, a futópadot, a lépcsőzőgépet, a biciklit és a velük végzett gyakorlatokat is úgy, hogy közben kíméli az izületeit. Nézzék ezt a hasprést lábváltással. Most nézzük meg függőleges helyzetben. Ugyanúgy végezhető. Miért feküdnénk a padlóra, ha új magasságokba juthatunk függőleges tartásban? A Vertical Gymmel a hasunk teljes izomzatát erősíthetjük, miközben zsírégető kardioedzést is végzünk. Ez a kockahas egyik titka, és elég lehet hozzá csupán napi 10 percnyi edzés.